A mai nap megnézzünk egy akkumulátort, amit az egyik barátomnak a traktorjában használtak. Azt vette észre, hogy nem rendszeres használat mellett eléggé lemerül, és ugye nekem van egy gépem, ami egy elég komoly akkumulátor különböző funkciókkal, plusz funkciókkal, tehát ilyen például a szulfátmentesítés is, akár 32 amperrel is. Azt fogjuk megnézni, hogy ez az akkumulátor teljesen kuka, vagy pedig egyszerűen csak lemerült amiatt, mert nem használták, vagy valamilyen fogyasztó leszívta. Megnézzük először a kapocsfeszültséget. A gép rögtön kiírja, hát 10,41, igen. Ugye nincs hálózat, azt jelenti, hogy nincs bedugva a konnektorba, tehát itt van a vége, viszont ettől függetlenül ugye különböző funkciók azért működnek rajta, ugye érzékeli, hogy van rajta akkumulátor, ugye érzékeli a kaposfeszültséget, hőmérsékletet, különböző dolgokat. Tehát ez a 10,39 ez valóban egy ilyen lemerült akkumulátor tüneteit mutatja. Na mindjárt megnézzük akkor, hogy ha bedugjuk, mit csinál. És akkor most ugye, hogy felszabadítottuk a kis kémlelő nyílásokat, meg utántöltő nyílásokat, látszik az, legalábbis én látom a kamera, nem tudom mennyire fogja visszaadni, az, hogy a folyadékszint az jó. Tehát mindenhol jó a folyadékszintje. Elvesszük. Készüléket bedugom. Oké. Miután bedugtam, ugye itt ki tudom választani, hogy mi az, amit akarok vele csinálni. Tehát első és legfontosabb az, hogy megnézzük. Pulzus és felező üzemen van. Ugye ez kell nekem. Itt látszik az, hogy 15,5 volttal kezdi majd el tölteni, 32 amperral, és az, hogy a hőkorrekció be van kapcsolva. Tehát az azt jelenti, hogy magasabb külső hőmérséklet esetén, itt nálam most a pincében 17 fok van, magasabb külső hőmérséklet esetén ugye csökkenteni fogja ezt, még alacsonyabbnál tudja ezt növelni. És akkor most figyelve arra, hogy a mínuszt a mínuszra, a plusz pedig a pluszra feltéve elindítjuk. Valamiért azt érzi, hogy nincs akku, de van akku, megjött, és el is indult. Tehát ami látszik rögtön 15,6 és csak 1,97 ampert vesz fel, tehát emellett a kapocsfeszültség mellett. Tehát ez nagyon karcsú, tehát valami nem kerek. Tehát vagy nem jók az érintkezők rajta, vagy pedig az akkumulátor ez kuka lesz. Egy picit hogy induljon el, hát ha fölmegy ez az amper, de nem nagyon megy fel. És mivel nem megy fel, mindjárt belenézünk, hogy elkezdette bugyborékolni. Még bugyborékolást, tehát gázképződést, ami hidrogéngáz képződést még sehol nem látok. 2 amper. Megpróbáljuk újraindítani ezt a funkciót. Oké. Hogy újra elindítsa. Egyszerűen nem. Tehát közben mutatja a ventilátort is, hogy 21%-on megy. 32 ampere a maximum áramerősség, amit ő be tud tölteni. Feszültség 15,5. Na, újraindítjuk, mert ez így nem baró. Ugye kikapcsoltuk. Bekapcsoltam a gépet a hálózatról, az akkumulátor rajta van, 12,67. Viszont látszik, hogy nagyon gyorsan esik a feszültség.
Valószínű cellezárlatos lesz, de ezt ugye akkor tudom jobban megnézni, hogyha elkezdődik a gázképződés, de valamiért nem vesz fel többet ez az akkumulátor. Érdekes. Kikapcsoljuk a hőkorrekciót. Mint hallanék valami kis pezsgést. De látni még nem látszik. Közben újraindítottam és el is indult. Látszik az, hogy 5 ampert vesz fel, 5,11-et. Szép lassan esik, és a pezsgés is. Nem tudom, hogy mennyire látszik, de pezseg. Ez is pezseg. Ez is pezseg. Ez is pezseg. Ez viszont nem pezseg. Cellazárlat. Ez is pezseg. Jó, tehát ugye azt látjuk, hogy itt a második cellánk semmit nem vesz fel, valószínűleg cellazárlatos. Innentől kezdve befejeztük, mert ez kuka. Pezseg, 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 pezseg. 15,15 volttal tölti, 2 ampert vesz fel. Szépen hallani is, hogy pezseg. Viszont azért persze nem kell ettől kétségbe esni, ez a Fairline, ez valami nagyon gagyi akkumulátor lehet, tehát ez a legalja. Kalciumos technológiával, gondozásmentes. Hát, ja, vagy belenyúltak egy szarba, vagy szar az összes. És egyre inkább szépen elkezdtek pezsegni a többi cellák, tehát a gázképződés, hidrogéngáz képződik egyébként, mint mondtam. Viszont itt a második cella, az teljesen, elég jól is néz ki, teljesen néma. Uraim, ezzel nincs értelme foglalkozni, be is fejeztük. Ugye lekapcsoltam, pillanatnyi feszültség, fent van 13:49-en, de ahogy látszik, ez rohamosan esik. Ez megy újra felhasznosításra. Újra hasznosításra.